Mit mondasz neked? Mö? Hangosan kiabáljál valamit. Igen, ilyenkor lehet. Nem így el kell, hanem most. Most kell beszélni. Igen, jó? Igen. Bizony. Oh, igen. Oh, nevetsz is már hangosan? Mutasd meg, milyen hangod van. Nagyon szép hangod van. Igen. Nagyon. Ha? Mit szeretnél mondani? Nagyon forrás. Na? Mi van? Mi az? Jöttök el? Igen. Ja, van kutyuska. A van kutyuska hazajött. Igen. Igen.